Ott nyomja a gumibakot, azt most majd mindjárt lekutoljuk, azt akkor már az se lesz útban. Meg belefér, ott meg látszik is faszán, hogy mindenhol van hely mellette. You can still go, I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Ez az alsó, ugye ezt kitekertem, és nem folyik onnan semmi. Ez itt tele van. Ember, ide is magasította hozzá? Szopjál le! Mindegy, melyikkel kezdem? Ennél még a csajod is magasabb, nem? Haló? Mi? Mindegy, melyikkel kezdem? Mindegy, de ez nem pedálérzet, bazd meg, esik be a pedál a faszba. Faszol. Például a Feri most operatőr. Biokamera állvány. Igazából lehet összerakni. Meg utána lehet vakarni a fejünket, hogy mit csinálunk a szívóval, meg a kipufogóval, meg ilyen hasonlóak. De ugye itt a tölcsevőket levágjuk, meg ezt csinálom a vérbendet csatlakozásúra, meg ilyen hasonló nyalánkságok, szóval van még a leveló. Most jön csak az igazi móka. Nem mint ahogy kedves Kristóf barátunk, ugye ezt meg tudta volna csinálni ő maga. Konkrétan ott az a helyzet, hogy egy csövet nem tud elvágni, nem hogy egyenesen elvágni nem tudja. Gyártjuk neki a contentet, hogy gyárthassa a contentet. Ő meg ide hozta a kocsiját, hogy gyárthassunk belőle a contentet. Kölcsön kérhetem a katonádat? Ferit? Igen. No hello! Na szevasztok! Éppen folyik Szia! az autónak a vezérlésének a helyreállítása. Fogod azt a gecit? Az egyik oldalon Igen. kifordul, Hát? Ha? kifordul egy ekkora csövön kb. Így bele a turbóba, a másik oldalon meg fölöm a hatos. Van meg az ágybaszarás. És meg se kellett fognom hozzá a seggedet, hogy egymásra hangolódjunk. Ja, mi? Nem bántam volna. Mi? Ja, mi? Ja, micsoda? Cső, gyerek. Passz meg ember. Cső, geci. Jó lesz? Mondom, Havasi. Köszönnek. Itt van a maradék döglött 30 tovább. Ja. Vagy ott csak pöttyőd és akkor nem folyik. Jó. Várjál, Havasi, majdnem húzta egy vonatot a izére. Égjen be. Úgy, ez így olyan jó. Na. Gondoltad volna, hogy én egyszer hegeszteni fogok? Az életben nem gondoltam volna, főleg azok után, hogy sikítoztál Flexter. Feri, hozzá addig azt a kamerát, beszélek itt egy kicsit. Mit beszélgetsz? Nem arra volt, hogy nem vagy kamera kompatibil? De már itt van mégsem. Ja? Sikeresen helyreállítottuk a vezérlést, most már eredeti gyári helyén van, magyarul orvosoltuk a láncnyúlást. Ott a túloldalon éppen folyik a turbohegesztés, erről majd láthatok nagyon vicces vágóképeket. Nem csináltam semmit! Igen, ugye minek az embernek ellenség, ha vannak barátai. Hát el kell menni alul kocsi alatt, kell bele tenni egy cutoutot, és utána közösülünk össze ezzel a nyitottal, aminek a végére lesz egy Walker univerzális dob. Felpróbáltuk a turbót, történtek minimális átalakítások. Itt kicsit faragtunk le a... Nem adom oda a Katit, van ott 4 is. Alakítottunk egy kicsit a motortartóbakon, vagyis hát az Ádám alakított rajta. Így pont milliméterek vannak a turbó hideg oldala között és a motortartóbak között, de egyébként tökéletesen el fog férni. Nekem a labda a kedvencem, hogy gyakorlatilag majdnem föltámaszt a bak. A labda az valahol nagyjából itt fog elhelyezkedni, mindenhonnan lesz egy ennyi helye, szóval az oda van kitalálva. Összehegesszük a turbót, visszaköszörüljük, megnézzük, még egyszer áthegesztjük, összerakjuk, felpróbáljuk, és akkor utána lehet gondolkozni az egyéb más dolgokon, hogy fog történni a továbbiakban.
Például itt most arra vállalkozunk, hogy itt ezeket a, hogy is mondjam, ilyen szintkülönbségeket próbáljuk összeszinkronizálni, aztán így akkor a lehető leggördülékenyebb kipufogó gázáramlást próbáljuk elérni vele. Teljes mértékben összeépítettem a turbót, rajta a geometria állító, a vákuumlabda, már csak az olajvisszafolyót, illetve a ráfölőt kell kitalálni, de azt meg már csak a helyén. Bárki helyzet. Bizony! Minden fasza. Minden kakas! Várj, elengedlek. Forgasd el! Kérlek szépen! Így! Oké, nem van. Aha. Meg a kis tóf is. Eléggé paddon vagy, tesó. Ja! Mondjuk 2,5 óra alvással. A gecit lenyeli már a faszom ide! Mi a f***? Hova te akit te deszkáztál, hogy ki a faszom? A geci aknapálya van itt. Meg se lehet mozdulni. Itt fut. Tiku tiku. Izé. Vében. Downpipe. Végdob. Tiku tiku kész. Aztán azt mondja, hogy nyik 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 nyik. Bra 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 bra. Azt mondja, ba. Ez a 2,5 óra alvás megártott mindenkinek. Megbasz meg a kurva életbe. Megsimogatjuk rotormaróval. Nem mintha amúgy ebbe a 70-es csőben nem kiabálna bele az amúgy 50-es kilépője a turbónak. Jó reggelt, jó reggelt! Na, tegnap addig jutottunk, srácok összerakták és visszarakták a szelepfedelet, fixen föl lett csavarozva a turbó, visszafolyót megcsináltuk, meg minden egyebet. Szóval, fent a turbó, szépen a gyári visszafolyócsövet átalakítva, szépen gyári helyre visszavezetve. Igazság szerint itt mindent át kellett faragni, mert ez a turbó már egy keresztmotoros Volkswagenre volt idézősen csonkra rakva, de ugye gyári talpa, közdarabban, mit tudom én, szóval itt nem játszott az a történet. Mi átalakítottuk, itt látszik is, hogy a gyári BMW talpra a meleg oldalt, mivel itt, ahogy látjátok, 3 csavaros talpa volt ennek a turbónak, és ez van is, de mi ezt megoldottuk úgy, hogy egy univerzális V-ben csatlakozó lett ráhegesztve. A geometria felfogatás, ami volt hozzá, ez az egyedi lézervágott, rozsdamentes cucc, ezt is át kellett alakítani, mert nem fértünk el itt. Így most mindenhonnan van hely bőven. Szóval, ja, azért volt vele meló, meg még van is, mert de hogy látszik, a kipufogó rendszer az még csak idáig tart. Még ez alakítás alatt. Ott már körbe van varva belülről, elcsiszolva gyönyörűen. Itt még folytatólag fogunk jönni, jön arra. Aztán szépen ott folytatódik oda, a gyári, idézőjeles gyári kipufogó rendszer. Szépen, gyönyörűségesen itt a váltó végén, mivel ugye együtt mozog a motorváltó, itt ebben a magasságban lesz egy merevítő, innentől egy flexicső, így, és itt lesz egy cutout szelep, innentől pedig egy a gyári helyén lévő hátsó dob, jó hangja is lesz, meg nem is. Halk is lesz, meg nem is. Ez gázpedálástól fog függeni. 90%-ban kész, még a szívócsövet kell, innen nem fogom, ja de,
A szívócsövet kell még kitalálni hozzá, mert ugye az is a szelepfedélbe visszaforgatott légszűrőházas történet, és erről is majd lesznek tartalmak még a továbbiakban, hogy azt hogy oldjuk meg, de valószínű úgy lesz, hogy a gyári cső el lesz vágva, a csatlakozás meg lesz a szelepfedélen, és akkor utána 2 szilikoncsővel, meg egy darab acélcsővel, ahol bele is lesz vezetve a kartergáz, lesz így megoldva. Azt figyeld el, hogy kitalál rajta, mi? Azt hallod? Ez mit jön? Most meg csak itt. Össze van csipetve, több helyen. Ide van egy a váltóhoz összeillesztés, szintén csak összecsipetve. Ez gyönyörűen tartani fogja a kipufogót, ugye motorváltó, kipufogó egész idáig együtt mozog. Itt betettünk egy flexi csövet, szépen mindenhol körbe van hely, itt az ujjam átfér, itt is gyönyörűen így nem fog kopogni. És úgy néz ki ez, amiről beszéltem, hogy itt jön a kipufogó, erre így, és itt van benne cutout szelep. Ha megvan a kívánt töltőnyomásunk, amit éppen akár lehetne egy mondjuk esetleg nyomásszabályzóval szabályozni, hogy kis nyomáson nyisson ki, előbb elkezdjen kiabálni, vagy éppen nagy nyomáson. És akkor itt van az Y elágazás, amit előbb a videóban már láthattatok, itt egy V-bend, ami a hátsó rendszer leválasztásához, szerelhetőségéhez elengedhetetlen, és arrafele megy hátra a rendszer. Na most még oda majd végére még teszünk egy hátsó dobot, ami már ott van kint, gyönyörűséges univerzális hátsó dob, és így igazából így fog nagyobbba kinézni. Mondom, miért nem húz évet? Amíg visszafordultam, a pillanatban esett le az izértek. Micsoda? Dick. Mondom, miért nem húz évet? Hát ez eldobta a kanalat, tesó. Itt van a Geo. De azért üvölt így. Ja, mi volt a cupogás az elején? Hát, valami dzsuva volt a szelepem, vagy lehet a vakros, de így rájutna a szelepre, hogy nyitva volt. Ja. Aztán a tüncögött. Szépen abba hagyta. Féle? Hatalmasan, igen. Semmilyen. Lófasztam kicsit, ahhoz képest amilyen volt. Fú, jó. Most? De geci bűnös már. De jó az a dízelszak, geci! Két napja itt van. Van benne egy kis melani hajszál. Na, sikerült befaragnunk a szívócsövet is. Ezt készítettünk egy közdarabot. A gyári műanyagot kiváltva. Mi ez a többen szám buzi gyerek? Jó, Készítettem? akkor készítettél. Jogos. De Ádám készített nekünk egy ilyen közdarabot. Így most már tudni is fog szívni a turbó, de mármint a légszűrőn keresztül, nem a nagyvilágból. Megcsináltuk a kartergáznak a visszavezetését is, gyári helyre, gyári csővel. Annyi, hogy ezt a műanyag nagy csövet kellett elvágni, így befaragni oda egy fémcsövet.
pár bilincsel több lesz rajta, de ugyanúgy fog működni, mint eddig. Hogy mondod, mi csináltunk? Megint összesöpörtük a satupad alatt a szemetet. Csak mint mindig. Csináltunk belőle autót. Mint ahogy szoktuk. Igen. Így készült biturbós 25 TD-s is. Például. Egy hét alatt. Vagy... Ja, mert ugye, ugye mindenkinek, minden műhelyben hentelegnek P3, T4-es hibridek, meg ilyenek a satupad alatt, mindenkinek tele van vele. Amúgy most már kicsit nagyobbak vannak, most már John Deere, meg Scania, meg ilyenek vannak. Szinte, hát 30D, nagyobb motor, nagyobb turbok hozzá. Fölött a, hogyan mondjam, a satupad alatt a szemét a feladathoz. Igen. A hírhet satupad alatti szemét. Ahonnan épülnek az autók. Minden. Minden. Na, milyen szépen összeraktad. Igen. Mi hiányzik a képről? Nincs egy bilincs. Látod, milyen hülye vagy? Bátya! Összeerőszakolom. Szép Majd volt. rájövök, hogy... Szép volt. Nem könnyű a bányászok élete. Utolsó simítások történnek? Aha, csak be kell húzni némi szép kék csövet. Ez egy turbo kitámasztó lesz még így a végére, mert ezt faszán elfelejtettük. A blokkra itt, meg itt lesz egy furattal felfogatva. Ezt a részét, meg mivel ugye most az új turbónak nem ezzel párhuzamosan vagy erre merőlegesen fog, vagy áll az a csavarja, amire fel lehetne fogatni, hanem így szögbe, így ezt majd le fogjuk hajtani, és akkor ezt így egy anyagból szépen meg lehet oldani, meg közben itt a belső szögét mondjuk pár ponthegesztéssel meg lehet merevíteni, és akkor igazából a turbónak a rezonanciáját lecsökkenti a lehető legkisebbre, így nem fog felhozni csavar, nem fog kifújni, meg ilyen hasonló. Ezt muszáj megcsinálni rajta, mert jobb félni, mint megijedni. És hogy az honnan van az a vas darab? Hát? Innen. Innen. Összefolynak vagy összefutnak a szakmák? Ja. Egyenesen Lengyelországból, mert a lemezgarázs onnan van.